A karácsonyról mindannyian tudjuk, hogy a szeretet ünnepe. A többségünk ilyenkor próbál odafigyelni arra, hogy a megszokottnál kedvesebb legyen a szeretteivel. Az ajándékozás és a karácsonyi közös vacsorázás is ugyanez az eset. De nem csak a puszta szeretettől és az ajándékozástól lehet szép egy karácsony, hiszen mindannyian szépítjük a házunkat karácsony előtt. Az ünnepek többsége, így a karácsony is, a hagyományok betartásán kívül egyéb apróságokkal szebbé tehető. Minden évben mindenki készül a karácsonyra, így a mi iskolánk is. Valaki karácsonyi süteményt süt, valaki fát díszít, a mi iskolánk pedig adventi vásárt szervez. A tanulók sok időt szántak a díszek, tárgyak elkészítésére. Rengeteg dolgot horkoltunk, párnákat, hópelyeket, hóembereket, illetve hímeztünk terítőt és táskákat. Az asztalok sem maradnak üresen. Készülnek az adventi koszorúk. Sokféle gyertyából, díszből és normál fenyő ágaiból állnak össze nap mint nap. A sok papír, télapó és hóember alig várja már, hogy örökbe fogadják őket. Azt fontos elmondanunk, hogy nem csak tanulók, hanem lelkes nagymamák, anyukák is készítettek apróságokat. Mindenki nagyon elégedett a munkájával, hiszen egy csomó dolgot készítettünk a vásárra. Látogassanak el hozzánk családjukkal és nézzenek körül. Biztosan találnak majd egy szép díszt a fára, egy terítőt az asztalra, vagy egy hópelyhet az ablakba. És a sok szerzeménnyel milyen jó lesz hazatérni a meleg lakásba.